egy ötödik. Van egy 80, jobb 5 erdőbe poros. Jobb 5 erdőbe poros. Ötödik. Hogy a faszom verjen bele? Ez meg bal 4. 20, bal 35. Lassan. Ebből 30 elág. Jobb 3 erős. Na itt szaladjon fel, mi? Ebből bal, balív. Rohadt kurva égről. Szóra jó feljöttünk pedig most. Hát, ez jobb ív. Kurva is nem faszál. 100 bal, 2 negyedik. Negyedik. Jó, hagyj. Negyedik félgáz, akkor 5. negyedgáz. Akkor bal egy erős. Jobb 11. Ből bal 2 harmadik. Ebből jobb 11 hosszú. Aztán bal pici, jobb pici, ez 5-kel elfér. Itt lesz a bal pici, jobb pici. Aztán 150 jobb. Jobbból bal pici. Oda jó hely van. Na, hát. Sietni kell meg meg. Hát, jobbból bal pici. Ezek jobb 111. Hát én azt mondom, hogy negyedik, de elfér 5-tel is. 20, jobb egy, bal egy tempó. A kurva életben. Jobb 2 harmadik és bal 3 boros. Régen. Jobb 3 és bal 2, jobb 2. Bal 2, jobb 2. Megálljuk. Nem, kemegyék. Ez jobb. És jobb, hát basszom, tudja már hol vagyunk, bazd meg. Bal 2, jobb 2, ez az. Jobb erős, utána, igen, jó van. Utána bal, bal és bal 2. Eltöltöm hátunkat. Az is jó. 40 jobb 2 harmadik. És 70 bukkan. Valamit mondja valami. Itt olaj van jobb oldalt, vigyázz, bukkan. Utána 70 megint bukkan és jobb. Ne tippje, mit csinálj? 80 bal 1. Bal 1. Bal 2, bal 2. Bal 2. 100, bukkan a balon menjél. És jobb erős. Megint bal és vége, jó. Hát már az utolsó 2 gyorsan meg én is hülye voltam.